Book 2. 4. 4. 4. U školi. Az iskolában. Az iskolában. Gde smo mi? Hol vagyunk? Hol vagyunk? Mi smo u školi. Mi az iskolában vagyunk. Mi az iskolában vagyunk. Imamo nastavu. Nekünk oktatásunk van. Nekünk oktatásunk van. Ovo su učenici. Ezek a tanulók. Ezek a tanulók. Ovo je učiteljica. Ez a tanárnő. Ez a tanárnő. Ovo je razred. Ez az osztály. Ez az osztály. Šta radimo? Mit csinálunk? Mit csinálunk? Učimo. Tanulunk. Tanulunk. Učimo jezik. Tanulunk egy nyelvet. Tanulunk egy nyelvet. Učim engleski. Én angolul tanulok. Én angolul tanulok. Učiš španski. Te spanyolul tanulsz. Te spanyolul tanulsz. On uči nemački. Ő németül tanul. Ő németül tanul. Učimo francuski. Mi franciául tanulunk. Mi franciául tanulunk. Učite italijanski. Ti olaszul tanultok. Ti olaszul tanultok. Oni uče ruski. Ők oroszul tanulnak. Ők oroszul tanulnak. Učiti jezike je interesantno. Nyelveket tanulni érdekes. Nyelveket tanulni érdekes. Želimo razumeti ljude. Meg akarjuk érteni az embereket. Meg akarjuk érteni az embereket. Želimo razgovarati sa ljudima. Mi beszélni akarunk az emberekkel. Mi beszélni akarunk az emberekkel.